Na sziasztok, én itt Kreiser 01 vagyok, és itt van velem egy haverom. Sziasztok! Hát és fogjunk is bele a videóba. Amint látjátok, éppen Minecraft, ez nem tudom, hogy hol van az áll. Itt vagyok. Ajá. Várj. Mi a neve? Ebből a fenyőfával ebből sokat hívunk. Jó van. Kicsit belagoltam, de megoldjuk. És visszajötték gibá. Na, én is elkezdek akkor azt hiszem fát gyűjteni. Nem megoldani, nem tudom mitől. Na most épp jó. Craftok neked eszközöket, te csak vágjál fel. Viszont tényleg ki kell használni, hogy egy havas terem vagyunk, mert ezt még tudjuk hasznosítani majd. Vagy ebből építjük a ház. Csim. De majd el kell döntenünk, hogy hegyben, föld alatt, vagy Megműveljem a fát? nem csak dobd be. Jó. Anyád. Hoppá, bocs. Én nem mer kaját szerezni, meg bányászni, Jó van. de addig kapsz egy fabaltát, de utána hozok követ és kapsz helyette követ. Igenis. Értettem. Tessék. Ez. Maradjak itt. Aha. Ott közel van hozzánk egy mocsaras rész. Itt valahol látom csirkéket. Chicken! Hoppá, ez mi volt? Itt van egy. Már jássom. Csirkék azért, hogy mindig dobni ismertollat. Ja. Ha a farkasok. Most bárányt kéne, nem? De Nem lesz miből ágy. emelk egy homokos részre egy cukornádért. Okés. Meg itt a De laggal viszont, hogyha majd tehenet vagy valamilyen állatot azért az fordítva lesz. írnám. Na, itt van kő. Engem nem szeretnek a farkasok. Megértem. Csak itt nehogy legyen lába. Legyen láb. Ó, itt egy. Most úgy hozzak követ, hogy még néhány sütőnek is kell. Egy világfelfedező útra. Akkor legalább vigyed magaddal a... Nem fogok visszamenni, de van nálam nagyon sok fa. És megy le a nap, úgyhogy úgy látom, föld alatt fogjuk mi magunkat meghúzni. Nem itt fog a kis macska? Nem itt van kis? Mi van? Kreiser, itt vagy? Igen, itt vagyok. Sok cukornádunk lesz. Meghiszem, nekem is van 5. Ó, itt van egy rét, hát ott találunk NPC-t. Közel van hozzánk egy dzsungel. Chicken cheese. Hey. Menjél a Igen, Adi? Vagy igen. Ha találtam vasat.
craftelek crafting table-t, azt csak... Párból csinálj crafting table-t és bányász egy kis követ és szedjék ki a vasat. Azt hiszem, olyan 2 napig elég lesz ez a kaja. Nekem van tojásom. Az jó. Nekem 10 tollam és 7 csirkehús. Nekem meg még 2 magom. Azt hiszem... Itt egy szakadék. Ádi, tudom, hogy hol éjszakázzunk. Megvan már. Oké. NPC. Nem. Akkor jó. Hopp. Szép. Akkor hol? Fú, de ideges vagyok. Kidobott a Minecraftba, és véletlenül azt mondta, hogy kilépés a játékból. Mindegy, addig, ha te találsz jobb rejtekhelyet, akkor oda menj. Hát most amire gondoltál, egy helyben vagy föld alatt vagy? Hát bárhol, ahol meghúzhatjuk magunkat estig. Hát jó. Na, van, csinálok még egy crafting table-t. Aztán csinálok magamnak... Bak! Ezt nem hiszem el! Mi van? Ezzel volt. Mi van? Leraktam a homokra, homokon voltam. Leraktam a homokra a crafting table-t, Igen? és lezuhant velem együtt a vízbe. Az igen. És most a levegőbe a crafting table-t. Ilyen se volt még. Wow. Lol. Lol. Akkor kell nekem egy ilyen. Ezeket viszont Na, csak ennyire volt időm, most ez egy rövidebb videó volt, de remélem tetszeni fog, és majd lesznek hosszabb részek is, és úgyhogy még lesznek még itt több emberek, meg minden. Na, remélem tetszett a videó, és sziasztok!